Welcome to Hungary, the heart of Central Europe. Even though Hungary is not a large country, among the population of 10 million we can find lots of national and ethnic minorities. They are Romas, Germans, Slovaks, Croatians, Romanians, Serbs, Ukrainians, Greeks, Polish, Slovenians, Ruthenians, Bulgarians, and Armenians. Hát nem mondhatnám azt, hogy teljesen negatív, ugyanis általános iskolában nekem is voltak roma osztálytársaim. Úgy gondolom, hogy nem lenne velük semmi probléma, csak az a környezet, ahonnan jönnek, tehát ahol ők szocializálódnak, ott kezdődik a probléma, hogy nem megfelelő a családi háttér. Szerintem ez a probléma gyökereget megkapnak ahhoz, manapság legalábbis úgy tűnik, hogy fel tudjanak zárkózni hozzánk, vagy közénk, de ők nem használják ki szerintem, vagy pedig visszaélnek vele. Ez az én nézetem legalábbis. Tisztelet a kivételnek persze, mert van rá példa, akiket tényleg be tudunk fogadni. Vannak pozitív tapasztalataim, tehát a baráti körünkben is volt egy pár roma származású, de ők köztünk is éltek, tehát ők nem elkülönülve, elszigetelve voltak. De ha csak a városomból indulok ki, itt elég sok roma származású emberke él, és ők nem nagyon szeretnének beilleszkedni, és olyan életmódot folytatnak, ami szerintem nem elfogadható. Annyit tudnék elmondani, hogy az utóbbi időben nem túl sok jó tapasztalat került kapcsolatba. Természetesen mondom, hogy biztos, hogy nem könnyű az ő életük se, már magában az asszimiláció, a beilleszkedés, de hogy úgy mondjam, túl sok negatív tapasztalatunk van velük kapcsolatban. Minden esetre nem ezen a módon, ahogy most próbálnak számukra segíteni. Mert ezzel, hogy családokat támogatnak úgy, anyagilag, hogy azért az ég adta egy világon semmit nem kell tenniük, szerintem ez vezet odáig, hogy végül is a társadalomnak van egy olyan rétege, aki pénzt kap, pénzt vesz föl azért a semmiért, és nem tesz érte semmit, ugyanakkor nagyon tisztában vannak a jogaikkal, viszont az, hogy kötelezettségeik is lenne. Attól függetlenül így, hogyha megpróbálok nekik segíteni, tehát elég gyakran jönnek ide a üzletkémbe kis cigány gyerekek kéregetni, és próbálom velük azt, hogy jó, akkor először kérj, kapsz érte valamit. Ha kapott valamit, na most akkor te mit tudsz felajánlani, mit tudsz nekem segíteni? Vedd föl, légy szíves azt a papírt, amit eldobtál. Jó, köszönöm, segítettél, segített. Szerintem valahogy így kéne, hogy tegyenek is valamit azért. You know, they have tradition. They have a very strong family tradition to stay together. You know, and anywhere in these traditions, you have to understand that these people, they are thinking different in relationship to each other than sometimes your world, Meg. They have another kind of systems where they have for family life, to protect family life and to stay close to each other. They have a kind of systems for this, or programs for this. People don't understand culture. People that they don't have enough education to understand. Yeah, there are solutions. There are kind of solutions. You can imagine only there is a state, and between what is happening to the evolution from Europe, let's say, we cannot change.
we have only our own opinion for politics, and this is also tradition. But anywhere, gypsies, they are living always for the meaning of life. We can learn to work together on this. We have the right position to understand the mental system of a gypsy life. Thank you. You know, anywhere, thanks you. Here in Commando, you know. Susie was helping me, he's helping me very good to get through this time. Romas came from India in the 15th century. They are the largest minority in Hungary with nearly 200,000 members. They are spread all around the country. We can find them in 2,000 units out of 3,200. Ai, soqueral, soqueral, atalaralala. Dai, solteira, bagdade, atalaralala. Take my hand and come with me because you look so fine that I really want to make you mine. I say you look so fine that I really want to make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey?